te lelkeddel. Evangélium Szent János. Dicsőség neked, Istenünk. Amikor feltámadás után egy alkalommal Jézus megjelent tanítványainak, és velük étkezett, megkérdezte Simon Pétertől: Simon, János, jobban szeretsz engem, mint ezt? Péter is szólt: igen, Uram, te tudod, hogy szeretem. Erre Jézus azt mondta: legeltes bárányok. Aztán újra megkérdezte: Simon, János, szeretsz te engem? Ő azt szerette: igen, Uram, tudod, hogy szeretem. Erre azt mondta neki: legeltes bárányok. Vagy harmadszor is megkérdezte: Simon, János, szeretsz engem? Péter elszomorkodott, hogy harmadszor is megkérdezte, szeretsz engem. És ezt válaszolta: Uram, te minden tudsz, azt is tudod, hogy szeretem. Jézus pedig ismét azt mondta: legeltesd. Bizony mondom neked, amikor még fiatal voltál, fölveszed magad, és oda mentél, ahol akartál. De ha megöregszed, kiterjeszted karjadat, máshol fölveszed téged, és oda visz, ahová nem. Azt jelezte e szavakkal, hogy Péter milyen halálban dicsőítik meg az Isten. Azután még hozzátette: kövesse! Ezért az evangélium. Áldunk téged, Krisztus! Kedves testvérek! Ezeket a kérdéseket Jézus talán nekünk is fölteszi. Különböző helyzetben, ott, ahol élünk, abban a helyzetben, amiben a életünk folyik, személyes életünk. Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek ez a kérdés másképpen érkezik. Másképpen értelmezi saját magára ezeket a kérdéseket. Alapvetően mindegyik kérdés arról szól, hogy az a meghívás, amit Jézus a kövess engem szavakkal intéz hozzánk, intéz mindenkihez külön-külön, és kérem a közösségként is. Ez a meghívás, ez hogyan valósul meg az életünkben? Hogyan bontakozik ki az életünkben? Hogyan valósul meg a konkrétumban, a tényleges életünk vitelében Jézusnak a követése? És ez konkrétabban hogyan valósul meg az életünkben az a program, az az akarat, az a hitből fakadó ajándéknak a szeretet, Istennek a szeretete, Jézusnak a szeretete. Végül is a kövess engem erről szól, hogy az életünkben életvitelünkkel, lelkületünkkel azt a szeretetet gyakoroljuk, amely a hitünkkel ajándékban kapjuk Istentől. A ma esti szentmiségben szeretném a figyelmet ismételten a Szentlélek ajándékaira irányítani, bölcsesség ajándéka, megértés ajándéka, tanács ajándéka, az erősség, Isten ismeretének az ajándéka, vallásosságnak, imádságos életnek az ajándéka, és végül pedig a hetet szokom mondani, a hetedik ajándék, az Isten félelemnek az ajándék. Ezek azok az ajándékok, amelyek úgymond kegyelemként kapunk az Istentől. A Szentlélekkel együtt kapjuk ezeket az ajándékokat, ezeket a képességeket. Hitünk tanítása szerint ezeknek természetünkkel járó képességek. Ezek a hithez kapcsolódó képességek. Ezek ott vannak a szívünkben, keresztség által, vérmálkozás által, hogy ezt a teológusok mondják, akár a Szent Atyák tanítják ősidőkben, olyan csillagformájában vannak ezek az életünkben. És a valljuk őszintén, a hitünk is egy kicsit azért ilyen csillagformájában növekszik, kinőtt az életünkben. Ezek az ajándékok is ilyenek. Növekszik
szívünkben a bölcsesség, ahhoz, hogy az életünkben el tudjuk helyezni, hogy azt mondjuk hogy irányulunk az életünknek, hogy értelmet találunk az életünk számára. Erre rá kell lennünk a figyelmet, és ennek a kegyelmét kérnünk kell, a Szentlélek ajándékát kérnünk kell. Ma este az Isten félelemre összpontosítani. Feltételezem, hogy az elmúlt estéken szó volt a többi ajándék, a Szentlélek többi ajándékán, Isten félelemre a figyelmet, és kicsit abból indulnék ki, hogy amikor Isten félelemről beszélünk, akkor nagyon könnyedén elmehetünk abba az irányba is, ami úgy lehet megfogalmazni, hogy hit, a vallás, Isten felé fordulás, az valami félelemből származik. Ezzel valahogy lehet vádolnak is bennünket azok, akik nem hisznek. Akik nem hisznek, akik csak azt mondják, hogy az van, amit fogadunk. Sokszor úgy értelmezik a racionalitás szintén, racionalista módon, a hitet, Isten hitet, hogy az valójában valami ősi félelemből származik. Nem tudjuk megmagyarázni a világnak a folyását, nem tudjuk megmagyarázni a világnak az erőjét, aztán csináljuk magunknak egy Isten, akit félünk, mert hát valaki összesít, hogy Istenben mindazt, amit nem értünk, amit nem tudunk uralni, és akkor ez az Isten, és így az Isten félelem. És persze a szóhasználatokkal keresztények is, zsidók is, még képesek vagyunk meg is alapozni ezt a fajta ítéletet, amit mondanak rólunk. De valójában miről is van szó, valóban ténylegesen az Isten félelemről szól. Ténylegesen a félelemmel kell, hogy irányítsanak a figyelmet. Minden viszonylag ez nem lehet. Tehát, hogy a félelemről szól, akkor tulajdonképpen nem is jónásra lesz szükségünk, nem imádságra lesz szükségünk a félelemhez, a rettegésre félelemre élünk, akkor igazából pszichológusról szükség. Aki segít bennünket abban, hogy azokat a gátokat, azokat a lelki blokkokat, azokat a lelki bonyolultságokat feloldja, hogy a félelmünktől megszabaduljunk, és újból nyitottak legyünk az életnek a csodájára, újból nyitottak legyünk az emberi kapcsolatokra, újból nyitottak legyünk a tanulásra, a bölcsességre, tulajdonképpen, hogy nyitottak legyünk a Szentléleknek az ajándékokra, nyitottak legyünk a hitre, nyitottak legyünk az Istenre. Tehát erről szól az, hogy a félelmünket valósítjuk. Tulajdonképpen nem félelmről van szó, nem a Szentlélek nem félelmet ajándékoz nekünk az Istentől, hanem valójában kegyelmet ad arra, hogy képesek legyünk az Isten megfelelő módon tisztelni, elfogadni, befogadni Istennek a rendjét, amit a világban belehelyezett, hogy a világban megteremtette, akár erkölcsi tekintetben, akár olyan, hogy megjelenik előtt természetben, az képesek legyünk szintén elfogadni, tiszteletben tartani, és az életünket eszegetni alakítani. Ezért azt lehet mondani, hogy Isten félelem tulajdonképpen nem más, mint egyfajta olyan hitből fakadó magatartás, amit Isten. Ez tulajdonképpen számomra a Szentléleknek az ajándéka, Isten félelem. Más szóval úgy szokták mondani, hogy reverencia, tisztelet, a reverencia ezt jelenti, Isten tisztelet, Isten tisztelően eredetálunk. És ismételten oda térni vissza, hogy Isten nyitott emberek hibálnak ezzel az ajándékkal. Az evangéliumban Jézus azt mondja tanítványoknak, és nekünk is nézni ezt a hívást, kövessenek. Isten tudják követni, Jézus tudják követni, hogyha megvan bennünk ez a nyitottság. Megvan bennünk ez a fajta, ez az Isten félelem, hogy miért Isten félelem, nyitottság, tisztelet, Istennek a tisztelet. Megvan bennünk az a képesség, hogy megkülönböztessük a világban azt, amit Istentől
Istennek az ajándék, kegyelem, növekedést hoz az életünkben, attól, amit pedig ellenkezzük át a Istennek. Másfél évül is lett volna az megkülönböztetni a lelki dolgokat az anyagi dolgokat. Jó ítéleteket hozni, jól használni az anyagi dolgokat. Az anyagi dolgokat úgy tudni tekinteni, hogy Istennek az ajándékai, amelyeket azért ad nekünk, úgy használjuk, hogy segítsen bennünket a lelki növekedésben. Segítsen bennünket az örök élet irányában, a kiteljesítő, teljes életben segítsen bennünket. Pünkösdhöz közeledünk, imádkozzunk ezért az ajándékért, nyitottságért, imádkozzunk azért, hogy képesek legyünk érezni az életünkben a szükségét annak, hogy nyitottak legyünk az Istenben. Hogy képesek legyünk értékelni az Istennek a tiszteletet az életünkben. Hogy képesek legyünk belátni azt, hogy a tisztelet Isten, akkor képesek vagyunk az embert is tisztelni, teremtést is tisztelni. Képesek leszünk igazságos kapcsolatban kialakítani Istennel, embertársainkkal, teremtett világban. Imádkozzunk ezeket a kegyelmeket ma este szentmiségben, és tartsuk ezt az imádságot, ezt a fontos kérést az életünkben a következő napokban is. Mennyei Atyánk, a Szent Fiad által megkérdezik a Szent Lelket. Most bizalommal fordulunk hozzád, ezzel a biztatással a szívünkben, és kérünk, küld el nekünk a Szent Lelket. Adja meg nekünk a Szent Lélek, a Te lelked, adja meg nekünk azokat az ajándékokat, amelyekre szükségünk van, hogy hitünket megéljük. Amikre szükségünk van ahhoz, hogy méltó módon kövessük a Szent Fiadat. Azokat az ajándékokat ad meg nekünk Szent Lelked által, amelyek szükségesek ahhoz, hogy kiteljesedjen az életünk. Kiteljesedjen úgy az életünk, hogy a Te dicsőséget tegyünk, az életünk, a Te dicséretet legyen ebben a világban. Imádkozzunk, mennyei Atyánk, a bölcsességét, a megértését, a tanács lelkét, az erősség lelkét, az igazi Isten ismeretnek a lelkét, az igazi imádságnak a lelkét, és a